Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk a Városház előtt, hiszen az előbb egy emlékfa került elültetésre, a 10 éves testvérválási kapcsolatok emlékére. Dr. Fazekas Sándor vidékfejlesztési miniszter úrral beszélgetünk, hiszen akkor még ön volt a polgármester, amikor a német és a francia testvérvárosra aláírtuk a testvérvárosi megállapodást. Hogyan látja, tartalmas lett az alatt a 10 év alatt ez a kapcsolat? Egy évtized alatt Longóba és Schwarzheide-be is több száz karcegi diákot, karcegi polgárt tudtunk elvinni, illetve onnan is rengeteg vendéget tudtunk fogadni. Intézmények közötti kapcsolatok, művészeti kapcsolatok, turisztikai szálak is szövődtek. Az oktatás és a önkormányzatok közötti intenzív együttműködés is jellemzi ezt az időszakot. Baráti társaságok is ápolják ezeket a fontos szálakat, és én örülök annak, hogy bár a 10 év gyors eltelt, de sikerült tartalommal megtölteni ezt a nagyon szép időszakot. Én bízom benne, hogy lesz a települési vezetőkben és a közösségben erő a folytatása is, és én látom azt, hogy mindig van késztetés, mindig vannak új elképzelések, ötletek. Én örülök annak, hogy most egy szándéknyilatkozat is aláírásra került, és emlékfaültetéssel tudtuk megerősíteni a szándékunkat. Köszönjük szépen! Köszönöm! Hogyan látja a két város kapcsolatát? Ez a 10 éves kapcsolat nagyon szoros emberi kapcsolatokat is hozott magával. Elsősorban neki a szívügye az ifjúságnak a támogatása és az ő megismerkedésük egymással. Természetesen sok olyan dolog van, ami a két város életében felvetődik. Ezeket is nagyon jó megvitatni egymással. Mennyire fontosak a nemzetközi kapcsolatok? Nagyon fontosak ezek a nemzetközi kapcsolatok. Itt nagyon jó példákat is látottunk ennek a erősítésére Karcagon, a napokban is. És természetesen a karcagi önkormányzat, illetve képviselőtestület is előjár ezeknek a felmutatásával. És ezeket is szeretjük kicserélni egymással, ezeket a tapasztalatokat. Köszönjük szépen Márki Zoltánnak a tolmácsolást. A Longó és Karcag között zajló testvérvárosi együttműködés, ami ugye már 10 éve tart, nagyon sokáig eltart majd a jövőben is. A nyelvi korlátok szerencsére nem választják el egymástól a két város lakóit. Reméljük, hogy az együttműködés továbbra is folytatódni fog mind a sport, mind a kultúra, akár a gasztronómia területén is. Dobos László polgármester úrral beszélgetünk erről a 10 éves kapcsolatról, hiszen elhangzott több percig sorolt, hogy mi minden történt, és milyen kulturális, gazdasági és mindenféle kapcsolat. Tehát én úgy gondolom, hogy nagyon tartalmas mind a két településsel a testvérvárosi kapcsolatunk. Hát ez is volt a célunk 10 évvel ezelőtt, amikor az együttműködési megállapodást aláírtuk, hogy lehetőség szerint a élet minden területére kiterjedjenek ezek a kapcsolatok, ismerjük meg egymást, tapasztaljuk meg, melyik országban, azon belül is Longóban, illetve Schwarzheide-n, hogy élnek az emberek. Én úgy gondolom, hogy nagyon hasznos volt, hiszen valóban felsorolhatatlan az a témakör, amiben a kapcsolataink folyamatosan alakultak és erősödtek. Legyen ez a kultúra, még egyszer mondom, egymás megismerése, egymás hagyományainak a felderítése, gazdasági kapcsolatok, turisztikai kapcsolatok, és ami véleményem szerint a legfontosabb, a fiatalok egyre inkább közeledése, és a jövőben is ez a célunk, hogy ez legyen a leghangsúlyosabb dolog a kapcsolatainkban, hiszen a fiataloké a jövő, nekik kell az életek különböző formáiban találkoznunk egymással, erre nagyon jó lehetőség a sport, a művészet, de bármilyen olyan kreatív program, amit meg lehet pályázni, volt is erre precedens, hogy együtt dolgoztak francia, magyar, német, sőt lengyel, és még Székelyföldről érkezett magyarok, magyar fiatalok is Németországban körülbelül 10 napig, és ez egymást követő években zajlott. Szerintem ez nagyon-nagyon fontos. Egy szándéknyilatkozatot is aláírtak a két város vezetőjével. Az azt jelzi, hogy a következő 10 évvel is minimum szeretnék folytatni, és esetleg még jobban elmélyíteni ezeket a kapcsolatokat. Természetesen ez a cél, hiszen nagyon kis alapokról indultunk, gyakorlatilag személyes szimpátiákon alapuló történetekkel kezdődött a testvérvárosi ismerkedés, még csak nem is a kapcsolatteremtés, az majd később következett be, és szeretnénk tovább mélyíteni és szélesíteni
valóban az élet minden területére. Európában élünk, egymást meg kell ismernünk, együtt kell dolgoznunk, mindannyiunk és a saját magunk hasznára. A parkosításhoz, idézőjelben a parkosításhoz is hozzájárultak, hiszen közösen elültettek egy fát, amit éppen néztük, hogy a park másik oldalára került, mint a pár évvel ezelőtt ültetett. Reméljük, hogy ez is olyan szépen meg fog nőni, és tényleg megerősíti ezt az előbb elmondottakat. Hát ez már ilyenkor természetesen szokás. A 10 évvel ezelőtt is megtörtént Schwarzheide-ban is és Longóban is egy faültetés. Szeretnénk, hogyha ez az elültetett tiszafa, ez nagyon hosszú ideig élne, és virulna mindannyiunk örömére, hasonlóképpen, mint ezek a testvérvárosi kapcsolatok. Reméljük, így lesz. Köszönjük szépen! Én köszönöm a lehetőséget!